Atén az ókori Görögország egyik leghíresebb városállama. A Balkán-félszigetre bevándorló görög nyelvet beszélő törzsek közül a jónok alapították. Kezdetben itt is királyok uralkodtak, de a Krisztus előtt 8. századtól a nemzetségek vezetői átvették az állam irányítását tőlük. Ez az arisztokrata köztársaság kora. A legfontosabb tisztségviselőket, az arkónokat már választják, de csak az előkelő családba született vagyonos arisztokraták közül kerülhettek ki. Atén szabad lakossága, a démosz, a politikában ekkor még nem vett részt. A városállam népessége folyamatosan nőtt, viszont a megművelhető földterület már nem volt elegendő a lakosság számára. Ez késztette az aténiakat, több más görög poliszhoz hasonlóan arra, hogy a Földközi-tenger és a Fekete-tenger partvidékén gyarmatvárosokat alapítsanak. A gyarmatosítás különösen kedvezően hatott az iparra és a kereskedelemre. A nagybirtokos arisztokraták előnyös helyzete továbbra is megmaradt, a démosz számára viszont az ipar fejlődése és a tengeri közvetítő kereskedelembe való bekapcsolódás meggazdagodási lehetőséget jelentett. Ahogy az aténi köznép vagyonosodni kezdett, megjelent az igényük a hatalomban való részvételre is. Ez indította el azokat a reformokat, melyek az ókori demokrácia kialakulásához vezettek. A démosz elégedetlenségét és jogos követeléseit az arkónok is felismerték, és fokozatosan egyre nagyobb teret engedtek a köznépnek a politikában. Az első fontosabb lépés Drakón arkónhoz köthető, aki írásba foglalta a törvényeket. Ennek jelentősége abban állt, hogy megszüntette az emberi emlékezetre építő szokásjog bizonytalanságait, és a családi önbíráskodás helyett független közösségi bíróságokat hozott létre. A ma is használt drákói szigor elnevezés tőle származik. Törvényei szigorúságát jól mutatja, hogy már a gyümölcslopásért is halálbüntetés járt. Krisztus előtt 594-ben Szolón arkhón már új alkotmányt adott az aténiaknak. Ebben már megjelentek a legfontosabb demokratikus intézmények. Ilyen volt például a népgyűlés, amelynek minden szabad aténi polgára tagja volt, és az esküdtbíróság is. Az arisztokraták szerepe valamelyest csökkent, szerepüket a törvények előkészítéséért és végrehajtásért felelős 400 fős tanács a búlé vette át. Szolón az aténiakat 4 csoportba osztotta be. A legkevesebb jövedelemmel rendelkezők csak a népgyűlés és az esküdtbíróság működésében vehettek részt, a legvagyonosabbak bármilyen pozíciót betölthettek. A hagyomány szerint Szolón megeskedte a lakosságot az új alkotmányra, majd elköltözött Athénból, hogy ne vehessék rá a törvényei megváltoztatására. Távozását követően békétlenség alakult ki, és a démosz érdekeit képviselő Peisisztrátosz magához ragadta az uralmat. Abszolút személyi hatalmat Tyranniszt épített ki, Athént hívaivel együtt irányította. Több évtizedes uralma alatt a démosz gazdaságilag tovább erősödött, és ennek is köszönhető, hogy a zsarnok fiai már nem tudták megtartani a korlátlan hatalmukat. Krisztus előtt 508-ban Kleisthenész archón reformjai teremtik meg a klasszikus aténi demokrácia alapjait. Egyik legfontosabb intézkedése a vérségi alapon működő fűlék átszervezése volt. A születés helyett ezentúl területi alapú katonai és közigazgatási rendszer jött létre. Atént városi, tengerparti és belső területekre osztotta, ezeket pedig további 10-10 kisebb részre. A 30 egységből 3 részt egymáshoz rendelve 10 fülét alakított ki, amelyek így nem alkottak összefüggő területet. Ezzel a reformmal a tengerparton és a városokban többségben lévő démoszt akarta előnyösebb helyzetbe hozni. A 10 fülé ezentúl 50-50 tagot küldött a búléba, és egy-egy stratégoszt is választott. Ők voltak a hadvezérek, és 10 irányították a főként nehéz fegyverzetű gyalogosokból álló aténi hadsereget. A stratégoszokat választották, az összes többi tisztségviselőt pedig sorsolták. Érthető, hogy emiatt az előbbiek tekintélye és befolyása sokkal nagyobb volt. Kleisthenész nevéhez kötődik a cserépszavazás bevezetése is, aminek eredeti célja a Tyrannisz megakadályozása volt. A veszélyesnek ítélt politikusokat 10 évi számüzetéssel büntették, de előfordult az is, hogy a cserépszavazást eszközként használták fel a szemben álló politikusok a riválisaik eltávolítására. A reformok hatására megvalósult a népuralom, vagyis a demokrácia az aténi államban. A közösség legfontosabb kül- és belpolitikai kérdéseiben a népgyűlés döntött. A teljes jogú polgárok személyesen vehettek részt a tanácskozásokon, és valamennyien szavazhattak is.
ezért közvetlen demokráciáról beszélünk. Viszont korlátozott is volt, hiszen a nők, az itt élő, de nem Athénban született idegenek, a metoikoszok és a szolgák nem rendelkeztek politikai jogokkal. A Krisztus előtt 5. század közepe az athéni demokrácia virágkora. A polisz legtekintélyesebb politikusa ekkor Periklész volt, akit összesen 20-szor választottak meg stratégosznak. Nem volt államfő, de rendelkezett azzal az erkölcsi fölénnyel és befolyással, hogy a többség majdnem mindig az ő akaratát fogadta el. Atén továbbra is a Kleistheneszi alkotmány szerint működött, Periklész a nép érdekeit szem előtt tartó vezető volt. A legfontosabb változás ekkor, hogy kiterjesztették a napidíj használatát szinte az összes intézményre, sőt a színház látogatásra is. A napidíj lehetővé tette, hogy a legszegényebbek is gyakorolhassák politikai jogaikat. Az athéni demokrácia virágkorának, mely csupán 57 évig működött, a görög városállamok között zajló Peloponnészoszi háború vetett véget. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!